Hello. Hi, I'm Stefano Bethlen. Nice to meet you. Ez az úr tehát Stefano Bethlen, vagyis Bethlen István. Let's go. We are in the center of Rome. This is called Ponte Sisto. Behind us we have Trastevere. And we are going to Via Giulia, which is just across this bridge. And on Via Giulia we can find the Falconieri Palace. The Hungarian Academy. Which was founded by my great-grandfather István Bethlen. Az egykori miniszterelnök dédunokája Rómában született. I remember my father always told me, you are a Bethlen, so you have more obligations than rights. Bethlen István ebben a barokk palotában született Marosvásárhely mellett Gernyeszegen. Az épület Teleki kastély néven ismert, és a későbbi miniszterelnök anyai nagyapjáé volt. Bethlen István 9 éves koráig itt, Kolozsváron és Mezősámsondon nevelkedett. Aztán innen, Gernyeszegről került Bécsbe. Stefano dédapját, Bethlen Istvánt 9 éves korában a bécsi Tereziánumba, a monarchia legexkluzívabb iskolájába iratták. A császárvárosban 10 évig élt és tanult. Mire befejezte tanulmányait, latinul és görögül olvasott, németül anyanyelvi szinten, franciául jól, angolul gyengébben írt, olvasott és beszélt. Az általános tananyag mellett megtanult gyorsírni, cimbalmozni, lőni, vívni és lovagolni is. Ezután Budapestre került a jogi egyetemre, 7 szemesztert végzett el. Ez az intézmény korán sem gyakorolt akkora hatást személyiségére, mint a bécsi iskola. Ezután fél évig angol egyetemeket látogatott, majd 1 évig katona, 2 évig pedig a Mosonmagyaróvári Agrárfőiskola hallgatója volt. Tanulmányait befejezve visszatért Erdélybe, átvette a szülői örökség őt illető részét, és gazdálkodni kezdett. A gazdálkodással egy időben bekapcsolódott a helyi és az országos politikai életbe. 1901-től közel 2 évtizeden át főleg erdélyi ügyekkel foglalkozott, majd hirtelen az országos politikai élet kulcsfigurája lett. Romsics Ignác történészt, Bethlen István életrajzíróját, a miniszterelnök történelmi szerepéről kérdezem. Ön 10 évet szentelt az életéből annak, hogy megírja ezt a könyvet róla, ezt az életrajzot. Milyen politikusnak tartja őt? Miért tartotta fontosnak ezt a könyvet megírni róla? Én is azt gondolom, hogy Bethlen a 20. századnak egy kiemelkedő magyar politikusa. Érdemes a tevékenységéről már a háború előtt is beszélni, amikor egy regionális politikusként Erdélynek a jövőjéért aggódik, és hoz létre különböző szervezeteket, hogy válságos helyzetek esetén is Erdély valahogyan Magyarországnál tudjon maradni. És érdekes a szerepe a 30-as, 40-es években is, amikor a jobbra tolódó és egyre inkább Németország mellé sodródó Magyarországot próbálja egy olyan pályán tartani, amely utólag látjuk az ország szempontjából előnyösebb lett volna. De mégis azt hiszem, hogy a tevékenységének a csúcs teljesítménye az a 10 év, amikor Magyarország miniszterelnöke volt 1921 és 1931 között. A korszakot, amikor miniszterelnök volt, azóta is bethleni konszolidációnak hívjuk, vagyis bethleni megerősödésnek, bethleni stabilizációnak, amely a gazdaság területén épp úgy érvényesült, mint a kül- és a belpolitika, sőt a kulturális élet területén is. Tehát olyan munkatársai voltak, mint Bánffy Miklós, először külügyminiszter, Klebersberg Kuno, aki végig kultuszminiszter, és olyan alkotásokat sikerült a gazdaságban és a szellemi életben, a kulturális életben is létrehozniuk, amelyek hosszú időn keresztül meg túlélték őket, és még a II. Világháború után is szolgálták a magyar kultúrát. Kétségtelen, hogy az a politikai rendszer, amelyet Bethlen létrehozott, nem egy modern értelembe vett demokratikus rendszer volt. Ez egy konzervatív, autoritár, ha tetszik, tekintélyelvű rendszer volt, amely azonban biztosította a stabilitást, amelyre óriási szükség volt Magyarországon a 18-19-es forradalmak és a 19-20-as ellenforradalom után, amely egy kaotikus polgárháborús állapot volt, és ezután stabilitást teremteni, mégiscsak egy parlamentáris rendszert létrehozni és működtetni, ez fontos dolog volt. Kétség kívül, hogy a választójog nem volt demokratikus, de, és ezt is fontos hangsúlyozni, ezt a stabilitást biztosító, nem demokratikus parlamentáris rendszert sem Bethlen, sem miniszterei soha nem a saját anyagi előnyükre működtették és használták, hanem az ország javára.
olyan miniszterelnök volt Bethlen István, aki amikor befejezte a hivatali idejét, akkor nagyobb adóssága volt, mint amikor kormányra lépett, mert a reprezentációs költségeket nagyrészt, vagy sokszor a saját zsebéből fedezte. Erre a miniszterelnöki büdzsé, amit akkor biztosítottak, az nem volt elegendő. Bethlen István Magyarország német megszállása után 1944 márciusától bujkálni kényszerült. Miután jelentkezett náluk, a szovjetek házi őrizetbe helyezték, és 1945 elején a Szovjetunióba szállították. 1946 őszén egy moszkvai rabkórházban hunyt el. Csak több hónappal a halála után értesítették családját arról, hogy az egykori miniszterelnök közel 2 évnyi fogvatartás után meghalt. Hogy hol nyugszik holtteste, azóta sem tudjuk. A helyszín Milánó. A második világháború után itt telepedett le ifjabb Bethlen István, a miniszterelnök Bethlen István fia. Hogy miért éppen itt, és hogy élnek-e még Milánóban Bethlenek, annak eredünk most nyomába. Bethlen István az ugyancsak erdélyi nemesi családból származó Bethlen Margit írónőt vette feleségül. 3 fiúk született, András, István és Gábor. A második világháború után a miniszterelnök legnagyobb fia, András, Budapesten maradt az édesanyjával. A középső fiú, István, Milánóban telepedett le. A legkisebb, aki diplomata volt, Dél-Amerikában talált új otthonra. Az ifjabb István, vagy ahogy a családban hívták, Pista, Maria Parravicini olasz grófnőt vette feleségül. Marisa első férje a híres műgyűjtő hercogmór fia, András volt. 2 lányuk született, majd elváltak. Az újnázból még Magyarországon született Bethlen István egyetlen fiú unokája, Bethlen Miklós. A második világháború után a család Milánóban telepedett le, a Parravicini kómói rezidenciájának közelében. Később az ifjú Bethlen István Argentínában is szerencsét próbált, majd Rómában élt. A miniszterelnök egyszem fiú unokájának, Miklósnak 2 házasságból 2 fia született, Andrea és Stefano. Stefanoval találkoztunk a film elején, most Rómából visszatért Milánóba. Elfoglalt üzletember, reggel 8-kor velünk kezdi a napját. Welcome home. This is my wife Andreana, and this is my son Matteo, and this is Camilla, my daughter. Az egész család itthon van még, reggelire igazi olasz kávét kapunk Bethlen címeres ezüsttálcáról. Először a feleséget, Andreánát kérdezem arról, hallott-e a Bethlen névről azelőtt, hogy megismerte Stefanót? Before knowing Stefano, no. I didn't heard about this name before, but there is a strange thing because when I knew him, I felt that he had something special. Have you ever been to Hungary or to Transylvania? Yes. The first summer we started dating, we came to Cluj, to Bethlen and to Budapest. But I have never seen before Hungary. That was the first time. And it was your idea, Stefano? It has always been a dream. I have always heard stories from my father and my mother going there in the 70s. So I've always wanted to go, but never had a chance and never had the right person to go. So a month after we started dating, we decided to go, to leave, and in 5 days we went with a car from Budapest all around Transylvania and back. Yes, we have some pictures. Előkerülnek a nagyutazás fotói is, és Stefano megmutatja a Milánóban őrzött Bethlen ereklyéit. Dédnagyapja könyvét 1919-ből, olasz fordításban, nagyapja portréfotóját és monogramos zsebkendőjét. Hoztam ajándékba egy levelet, amelyet Stefano nem ismert még. Dédanyja Bethlen Margit utolsó levelét, amelyet Moszkvában raboskodó férjének írt angolul. Elmagyarázom neki, hogy a címzett, Bethlen István nem olvashatta ezt a levelet, mert már több hónapja halott volt, amikor felesége megírta ezeket a sorokat, és a budapesti orosz követségen keresztül eljuttatta Moszkvába. Stefano megígéri, hogy elolvassa a levelet, most azonban irány a munka. Elkísérjük. Miközben Matteót az iskolába visszük, a Bethlen neveltetésről beszélgetünk. I would like Matteo to go to an international school. I think that will give him a passport for the world. But there are many things of my family, the values and the tradition that I want to keep. Okay, let me tell you. So this education has come with a heavy burden,
I can imagine for my grandfather Pista it must have been a much heavier burden. It came with a heavy burden for my father. It came with a lot of love from my father to me, but with also a burden. I feel that I had to really work through this in my life, and I want to make it less heavy for Matteo, but I think the values and the principles are very important and make him a better person. What is heavy in this education? It is very rigid, it is very tough, it is extremely rigid, it allows no mistakes, you must be better than everybody else because you're a Bethlen. Bethlen comes first than the person, so it is more important being a Bethlen than being yourself. So this is why I was saying it is always a backward looking towards the family instead of a forward looking of who you are. I think I'm now blending the best of both worlds, and this is what I would like for Matteo. Bye bye. Bye bye, we go to school. Követjük tovább Stefanót a munkahelyére. Kiderül, hogy az irodája és a nagyapja egykori otthona szinte egymás mellett vannak. Talán a sors keze. So we are in the road where my grandfather Pista had his house in Milan. When he came to Hungary, he lived in this house. And then I have a business card from his career in Milan, where he was working for an Italian company, and he was the representative and selling sewing machines to Hungary. So he was going back and forth between Hungary and Milan, and actually this is the house where he lived. And it's crazy because it is so close to my office. I could just walk here every day and have a coffee with him. Ez pedig Stefano igazi terepe, a mozi. So I am the head of theatrical distribution and marketing for the Walt Disney Company, Italy. My job is managing a team who distributes all the Disney, Pixar, Marvel and Lucasfilms in the Italian market. I work really, really hard. So this is the secret of my success, is just working hard, performing, trying to learn everything I could. If you introduce yourself, I mean, your name is Bethlen. Nobody knows anything about the Bethlen history and family in Italy. Only in Hungary then? As far as I know, only in Hungary. Yeah, this is, when I've traveled to Hungary, the few times I've been, it was very fascinating when I showed my passport, when I showed a credit card. I remember being in a shop buying a painting with my father, and he gave a credit card, and the person said, "Are you Count Miklos Bethlen?" And so I was amazed by that. And also at the frontier, when my father gave his passport, and the person was talking, "Oh, you're Count Bethlen," and he started talking in Hungarian to him. But my father knew few words of Hungarian because he left the country when he was 2. I have a theoretical question. Have you ever dreamt about not having the Second World War and living in Hungary or in Transylvania? What would you do in that case? Or you never? I have never dreamt this, no. I have never thought, because what happened to the family, the World War, and the family fleeing the country, going to northern Italy at the beginning, then István going to Buenos Aires with my father, then coming back to Rome, and settling then in Rome. I have never had that fantasy of thinking, what if I had lived in Hungary? Stefano egy tesztvetítésre is elviszi stábunkat, ahol megismerjük asszisztensét, Liát. Stefano is a great leader. He is fun to work with. He is very strong, confident, fast thinker. He is always one step ahead of everybody else. A helyszín Róma, itt van Bethlen István miniszterelnök leszármazottainak európai családi fészke. Amikor Bethlen István miniszterelnök 1927. áprilisában Rómába érkezett, hogy aláírja az olasz-magyar barátsági szerződést, akkor valószínűleg még nem sejtette, hogy egyetlen fiú-unokája itt telepszik majd le az örökvárosban, és itt születnek dédunokái is. A Bethlen családhoz megyünk látogatóba.
Come in. Buongiorno. Hello. Hello. Good morning. Hi. Hi. Good morning. How are you? Fine, and you? Nice to see you. Nice to see you again. Ciao, Camilla. Hi, very nice to meet you. Nice to meet you again. Nice to meet you. Nice to meet you. Let's move to the upstairs. So I would start from here. This is the family house in Transylvania, and behind it we have an explanation of what we see from Margit's handwriting. So the house, the garden, and Pista very much loved this house. He used to go often for horseback riding and hunting in Transylvania. Stefano tiszteletünkre kiállította a család összes emlékét a ház különböző szobáiban. Ezeket mutatja most végig. So this is an old 1600 Bethlen chair coming from the Prime Minister's house and was given to us by Pista, who brought it from Hungary. But we also have this cup. It was told to us that it is Gábor Bethlen's. It has 1623 on it. I was told by my father Miklos that it was his drinking cup. And here we have pictures of hunting in Transylvania. This is the Prime Minister. And I think in these pictures you will see also Miklos Horthy. This is an old picture of Pista with Marisa. So your grandfather? My grandfather, my grandmother, Margit, my great-grandmother, and my father, who was just born, Miklos. This is my father, Miklos, with his two sons, Andrea, my brother, and myself. This is my mother, Cristina. This is Lorenzo, my brother from my mother's side, so my mother's son. So this was my father's office in his family house. So we have many, many yearbooks. This is 1931, and then it goes up to 1937. So I will show you some pictures. This is my grandfather Pista with a Lancia car Balilla. Stefano nagyapja, ifjabb Bethlen István, avagy Pista, a berlini olimpián a magyar lovaspóló válogatott tagja volt. 4. helyezést értek el. I appreciate a lot coming here and spending some time in my father's office and looking at the painting of my great-grandfather, the Prime Minister. If you had the opportunity to ask something from him, what would it be? So I have always wanted to ask a question to my great-grandfather because my father Miklos always told me that I reminded him so much his father Pista. So as a father, now that I have a 3-year-old and I have a son who's growing and I see him very energetic and very lively, I would like to ask my great-grandfather, is it true? Do I really look like your son Pista and behave like him? And how was he when he was 3 years old? Ifjabb Bethlen István, a nagyapa, a család fekete bárányának hívta magát. I have an anecdote that was told to me by my father. It must have been around the 1920s, and Pista, István Bethlen, was son of István Bethlen, the Prime Minister, and his best friend was Miklos Horthy, so son of Miklos Horthy, the regent at that time. And they were coming back from a party at night. I assume they were drunk. They were walking on the bridge across the Duna, and policemen stopped them. They were dressed in frack, and they did not have any documents on them. So the policeman said, "Documents, please." And they said, "We are in frack, we don't have documents. So what is your name?" And my grandfather says, "My name is István Bethlen." And his friend says, "I am Miklos Horthy." And the policeman says, "Yeah, right, I am Franz Josef Habsburg." So the story ends that they bring them to prison and they make them spend the whole night in prison while they were trying to convince them that they were really István Bethlen and Miklos Horthy. And my grandfather said, "Well, call at the Prime Minister's house and wake them up and ask my father if I am, István Bethlen." So they waited until 6 a.m. because they didn't want to disturb. And when they called, my great-grandfather picked up the phone and he said, "Yes, this is my son, but keep him in prison." Bethlen Margitról, a miniszterelnök feleségéről, írónőről, a dédnagymamáról már esett szó.
Az ő kincses ládáját is kinyitjuk. So this is all her handwriting, and these are initial writing on poems. So maybe poems that were later published, or maybe there's something that has not been published, but she had a beautiful handwriting. And this is a book in Italian that we found of her stories. But most interesting, I find this book very, very interesting. It's her private diary, and it starts in 1899 in Kolozsvár, and this is where she was writing about all the balls and all the people she danced with. And on October 15, 1899, she danced with István Bethlen for the first time. And in this diary she says, I want to marry István Bethlen. A Bethlen Margit kéziratok nézegetése után itt az idő, hogy megismerjük Stefano édesanyját, Krisztinát, aki megpróbálja a családi örökséget katalogizálni. Ő már a gimnáziumban felfigyelt a Bethlenekre. I had studied in my lyceum, in history book, about Gábor Bethlen, Prince of Transylvania. Actually, on my history book, it was five lines, but I was very impressed. Could you just please introduce the father of Stefano, I mean Miklós, to us? How was he? He was a very, extremely handsome man, great gentleman, and what else? He was very cultured, extremely cultured. I was used to say that he was my encyclopedia. Very proud of his origins, very proud of his family, and he tried to teach us and introduce his family and all his ancestors, and they had gone through so many disasters, you know, the war and the Russians came in, produced a lot of sorrows. Közben Stefano elolvasta dédnagyanyja levelét, amelyet a még élőnek hitt, de valójában már 3 hónapja halott Bethlen Istvánnak írt. I was very moved, especially because it's a letter, it's a lovely letter, full of love, from Margit, my great-grandmother. Kedvesem, ne csodálkozz azon, hogy angolul írok. Azonban mivel ezt a levelet a hatóságoknak el kell olvasniuk, jobbnak láttam a magyarnál hozzáférhetőbb nyelven megírni. Rendkívül boldog vagyok, hogy végül is lehetővé tették számomra a levél megírását, és nagyon bízom, hogy eljut hozzád. Nagyon rossz lehet nem hallani szeretteidről semmit majd 2 esztendőn keresztül. Ha lehetőséged lesz a válaszra, hogy megkaptad és jól vagy, ez lehet a legszebb karácsonyi ajándék, amelyben valaha részem volt. It has a few parts which talk about my father. Miklós elég nagy fiú már. Szeretném, ha itt lenne. A leghelyesebbek 2-től 5-ig, és éppen ez az az idő, amikor nem tudok róla, és nem látom egyáltalán. And him being the age of 4, so being really cute, and she was really missing him. And I was really impressed by the fact that this letter was written in English, and something that struck me, I thought that maybe this letter was written for me to read and for me to understand, because Pista never read this, my father never read this, so now you are giving it to me. And it comes in a particular moment. My Matteo is 3 years old and Camilla is almost 1 year old. So it's a moment in life where I can understand what that means, having kids that age and that they're so cute and you don't want to miss them. My mother started studying Hungarian here at the academy. She started learning Hungarian for love of my father because she wanted to get closer to the roots and to the family of to the roots of our family. So she wanted to read all the documents and all the books that Pista had brought back from Hungary, just to learn more about the family. About Bethlens. About Bethlens, yeah. A család múltjának feltérképezése tehát még zajlik. A munka mottója egy másik híres arisztokrata család leszármazottjának mondása is lehetne, miszerint aki nem tudja, honnét jön, nem tudhatja, hová megy, mert azt sem tudja, hol van.